ünneplik a ragyogó győzelmet, amely után mindenkinek kijut a szeretetteljes ölelésből. Aztán Lakat Károly is megtudja, milyen is az, ha 11 erős legény a magasba dobja. Vigyázzatok ki, csak el ne ejtsétek! Ez volt a 10. aranyérem. 12 év után labdarúgásban újra olimpiai bajnok Magyarország. Vannak utcák Budapesten, amelyeknek a neve összefonódik az emlékezetben egy-egy híres lakóéval. Ilyen a Rózsadomb aljában található rövid utcácska, a Tizedes utca is, Lakat Károly valamikori birodalma. A Ferencváros korábbi kiváló futballistája, későbbi kétszeres bajnok edzője, a magyar olimpiai válogatottat 1964-ben és 1968-ban is aranyéremhez segítő mesteredző, itt élt 1953-tól 3,5 évtizeden keresztül. A Tizedes utca titkait fiával, Lakat T. Károly újságíróval igyekszünk megfejteni. Én 1950. március 18-án születtem. A történethez tartozik, hogy ehhez az emberek mindig hozzáteszik, hogy és másnap tört el a rudas lába. Ez ilyen egy fogalomként van kezelve. Tehát én 3 éves voltam, amikor ebbe a házba költöztünk, és lakunk itt azóta, hát most már csak a feleségem és én. Édesapám pedig 53-tól kezdve lakott itt egészen 88-ig a haláláig, ami egy nagyon érdekes dolog, mert amikor ő visszavonult a futballtól, akkor a Fradi vezetősége akkor még ilyen nagyvonalú vezetés volt, meg másképp számoltak el a játékosokkal. Szóval a lényeg az, hogy a Fradi vezetése azt mondta neki, hogy tanár, menj fel a Rózsadombra, akkor az egy ilyen nagyon nagy gesztus volt, menj fel a Rózsadombra, nézz ki magadnak bármilyen villát, mutass rá, és megvesszük neked. Ezt kapod a Fraditól az eddigi szolgálatain. A családi hagyomány szerint a magasabban fekvő, előkelő rózsadombi paloták már csak a közlekedési nehézségek miatt is hidegen hagyták a kiváltságos otthonkeresőt. Így esett választása a Tizedes, akkori Káplár utca 3 szám alatti ház egyik emeleti lakására. Nem tudnék annyi milliárdot nyerni, amennyire én ebből a lakásból kiköltöznek. Engem innen már, ahogy mondani szokták, csak lábbal előre visznek ki. Ami odabent a Lakat lakásban várja a vendéget, felér egy futballmúzeum kínálta élménnyel. Ha valaki, személyisítsük meg a szobát, valaki elmondhatja magáról, hogy maga a futballtörténelem, és hogy a futballtörténelemnek egy része volt, akkor ez tényleg az. Ezt úgy kell elképzelni, hogy akkoriban hétfő volt a labdarúgásban a teljes szünnap. Tehát vagy szombaton, vagy vasárnap lementek a fordulók, hétfőn se edzés, ki sem mentek a pályára, aki akart, elment fürdőbe meggyuratni, de különben teljes futballszünet volt. Apám is mindig hétfőn, akkor kaptam a pofonokat, ha intőn volt, akkor számoltunk el minden heti gazemberségemmel. De aztán jött a jó oldala, mert apám itthon úgymond fogadórát tartott, ahol nem tudom neked felsorolni azokat a játékosokat, és most ha kell, a fradistákkal kezdem, a Novák, a Szűcs, az Albert, a Varga Zoli, a Rákosi, a Géci, a Katona Sanyi, de ugyanígy a Vasasosok, a Mészöly, a Farkas, az Újpestből a Beneferi, a Göröcs Jancsi, és ez mind együtt. Tehát nem az, hogy ezek ellenségek lettek volna, vagy mit. Menjünk föl a tanárhoz, kérdezzük meg, mert biztosan egy jó fröccse volt. Hát én meg már 10-valahány éves koromtól kezdve élek ebbe a szobába tulajdonképpen, de akkor még apám játékos társai járnak ide. A Rudas, a Mészáros Dodó, a Henni Géza, a Deák Bamba, a régi Fradival, avval a Fradival, akivel bajnokságot nyert. Na most nekem egyetlen egy sanszom volt, hogy a sarokban leteszek egy sámlit, és szigorúan megfogadom magamnak, hogy mindent játszunk, csak gyerekszájat, nem ismered a gyerekszájat, hogy a kisgyerek elkezd szerepelni, és irtó jókat mond, és mindig beleszól a felnőtt ennek a beszélgetésébe. Most én valahogy felmértem ösztönösen, anélkül, hogy bárki mondta volna, hogy ezt így kell csinálni, ösztönösen felmértem, hogy amennyiben nem szólok bele, amennyiben egyáltalán nem szólalok meg, és még volt egy nagyon fontos dolog, amennyiben eltalálom hibátlanul azt az ütemet,
amikor valakinek a poharába a borhoz a szódát bele kell fröccsenteni, akkor halál biztos, hogy engem innen soha nem fognak kidobni. Mint ahogy ezen kívül az égvilágon mindent, azt a csekély kis írástudásomat, ami esetleg ha van, azt mind édesapámnak köszönhetem. Én abból élek a mai napig, amit itt ebbe a szobába lefüleseltem, hallottam. A tanár úr pedig nem csak fröccs mellett adott fogadó óráival, de Fradi edzőként szervezett közös színházlátogatásaival is szélesítette játékosai világlátását. Színháznak akkor óriási dolog volt. Fogalmam nincs, hogyha ma a Ferencváros bevonulna a Madách vagy a Víg egyik előadására, akkor mit szólnának? Lehet, hogy ugyanúgy fölállnak és vastasba törnek ki. De akkor, hogy az Albert, meg a Varga, meg a Rákosi, meg a Mátra is egyszer csak megjelenik a Vígbe, de leginkább azért a Vidám Színpadra mentek, ahol emészhetőbb darabok voltak, mert apám mondta, hogy azért nem állítalak benneteket olyan magasságokra belé, hogy meg is értsétek azt, ami van a színpadon, mert azért az túlzás. Azt mondja, de esküszöm neked, a Ki fog itt gólt lőni című kabarét, ezt tökéletesen fogjátok érteni. Szembeötlő a Tizedes utcai lakásban a polcokon sorakozó díszes porcelánbábok tömkelege. Nem véletlenül. Lakat doktor megszállott herendi gyűjtő volt. Ezért a legegyszerűbbnek azt tűnt, hogy edzőmeccset úgyis játszani kell, mert akkor még nagy divat volt, hogy most olyan mindegy, hogy a Üllői úton játszunk a fervasutassal, vagy a Kinizsi húsossal, vagy beiktatunk egy kellemes kirándulást, és elmegyünk Herendre edzőmeccset játszani, akiknek ez óriási megtiszteltetés, plusz megkapjuk tőlük az aktuális Hamletet, vagy Busulójuhászt, vagy Dérinét, vagy Hadikhuszárt. A Tizedes utcától egy sarokkal arrébb, a Marcibányi téri pályán sűrűsödött évtizedeken át a környékbeli csapatok, így például a Vasas Turbó, a Statisztika Petőfi vagy a 22-es számú közért futballélete, és zajlott a Mártírok útján túli világ gyermekeinek fiatalsága. Lakadt Károly emlékeiben például a Keleti Károly utca felőli kapu kétszeres jelentőséggel bír. A kapufának támaszkodva csattant el első csókja, néhány héttel később pedig ugyanezen kapuba fejelte első gólját a Statisztika kölyök játékosaként, történetesen az óbudai Goldberger ellen. Nem szeretném igazán a szüleimet megsérteni ebben a kifejezéssel, de így volt, a Marcibányi tér nevelt fel. Na most nem azért, mert nem neveltek volna itthon, hanem azért, mert én nem adtam alkalmat arra, hogy neveljenek, mert a Marcibányi térre általános iskolába jártam 8 éven keresztül, és ott akkor még olyan volt a sportélet, hogy lefújták a tanórákat olyan 1 óratájba, akkor mi abban a pillanatban iskolának a fiú serege, hát persze azok, akiknek némi közük volt a labdához, azok lerohantunk a turbópályára, akkor így hívták a Marcibányi téri pályát, egy kohós alakos, borzalmas talajú, rettenetes pálya volt. A Ganz villanynak volt a pályája. Addig játszottunk ott iskola után, ameddig nem jött valamelyikünknek az anyja, haza nem pofozta, aztán másoknak jött az apja, azt szintén hazapofozták, és akkor itt szép sorba elfogytunk. A jeles újságíró könyvespolcán ott sorakoznak édesapja címszavakkal teli, naplószerűen vezetett naptárfüzetei. Közöttük a 20. század egyik különös futballtörténeti dokumentuma, az 1956-os kiadás. Vendéglátónk betekintést engedett édesapja jegyzeteibe, amelyekből az is kiderül, a forradalom kitörésekor felesége és fia éppen kórházban feküdt májgyulladással. 1956. október 23-a kedd. Diákok tüntetése. Otthon a Rózsafában. Október 25-e csütörtök. Évinél a kórházban. Karcsikát hazahoztam a kórházból, gyalog. Bevásárlás Takjéknál. Október 27-e szombat. Kormányalakítás. Október 28-a vasárnap. Évit hazahoztam a kórházból. Október 31-e szerda. Haladásban fizetési előleg 400. Kispéternél. FTC alakulása. Véradás. November 1-e csütörtök. FTC megalakulása az Üllői úton. November 2-a péntek. OTSB-ben. Fizetési előleg 2000. Bevásárlás. Eső. November 4-e vasárnap. Szovjet csapatok Budapesten. Takjéknál délelőtt. Lövöldözések. Délután óvóhelyen. Éjjel Évi Karcsika óvóhelyen.
November 5-e hétfő, egész nap óvóhelyen. November 6-a kedd, egész nap óvóhelyen, levéltár égése. November 8-a csütörtök, kenyérért sorbaállás hiába 5-től fél 9-ig, Rudas Ferinél. Évi osztrák követségen. November 9-e péntek, kenyérért sorbaállás 4-től fél 7-ig, Karsaival sorbaállás hiába. Egyszer csak azon vettünk magunkat észre, hogy az egész ház, ez a 4 emeletes háznak az összes lakója nem lakik a pincébe. Ott együtt laktunk, mint egy ilyen nagy kommuna. Együtt aludtunk, együtt főztünk, ott láttam először a Szabó Évit, 7 éves volt Halloweenbe. A család 56-os történetének külön epizódja az anyai nagyszülők, az FTCB közép valamikori zászlótartója Horváth Sándor és felesége tragédiája. A Rákóczi út 56-ban élő házaspár az utcáról nézte végig, ahogy a szovjet tankok rommá lövik házukat és addigi életüket. Kimegyünk, ott áll 2 idős ember, meg nem mondom nagyanyám, meg nagyapám hány éves lehetett 56-ba, de hát már nem voltak fiatalok, két idős ember holtra váltan. És akkor anyám meg apám is itthon volt, és mondták, hát mi van, miért vagytok így? Hát gyerekek, az az igazság, hogy tönkre mentünk, szétlőtték a házat, nincs hol laknunk, mit maradhatunk? Mondták, hát ne vicceljetek el, hogy a fenében nem maradhatnátok. Én jöttem, mint Karcsika, és mondtam, hogy de jó, akkor most meséld el nekem azt a történetet, amikor a Blum Zoli a Schlosserral találkozott, mert azt soha nem fejezted még be, ezt a történetet. Itt is alusztok? Ott aludtak persze, még sok-sok héten át. A budai lakás pedig további 32 évig szolgált vejük családi otthonául, egyúttal Budapest futball életének rendhagyó találkozási pontjául. A magyar labdarúgás 1988-ban búcsúztatta el Lakat Károlyt, a tanárurat. Ma a Farkasréten eltemették dr. Lakat Károly mesteredzőt. A zöld-fehér zászlóval letakart koporsónál tanítványai álltak díszsorfalat, és több száz pályatárs, barát, ismerős jött elbúcsúzni. A játékosként és edzőként többszörös magyar bajnok, szövetségi kapitányként, 2-szeres olimpiai bajnok szakemberre most egy nemrégiben készült felvétellel emlékezünk. Mikor lebontották a pályát, ez a mai napig is emlékemből egyik legmelegebb, hogy 1 méteres darabot levágattam az asztalosokkal, és ez a Ferencvárosnak az emlékeivel van tele, és ha erre ránézek, mindig a pálya jut az eszembe.